szívünk örvénye. Pásztorok fújják a fúrjadat, mezőköz páncolunk párnatot. Mikor halom lemegy, jövünk te hozzám, eltűnt hegyek, zenélik az órám. Suhanja réten, építsünk virágot, csillagos ég adnénk a világot. Édes élet, szépünk piacon, tanuljuk együtt a nyardi költészet. Édes élet, szépünk piacon, tanuljuk együtt a nyardi költészet. Eljön az est, gyújtsuk bűzet, mesélj nekem, mit hoz az ünnep. Régi dalok, boldog adadák, szívünkben élet, hallgassuk tovább. Anya szentset fősnő csőzet, betélják kücsöt, mész hazadakar. Régi dalok, boldog adadák, szívünkben élet, hallgassuk tovább. Édes élet, szépünk piacon, tanuljuk együtt a nyardi költészet. Erdély területe a legrégibb történelmi korszaktól, a kőkorszaktól kezdve lakott. A régészek számos erdélyi barlangban találták meg a kőkori emberek lakóhelyét, maradványait és eszközeit. Későbbi időszakokból már folyók menti lakott településeket és temetőket is feltártak, amelyek a használt eszközök alapján hasonlítanak a szomszédos országok területén feltárt régészeti kultúrákra és leletekre. Nem térek ki ezek részletes bemutatására, csak azt emelném ki, hogy az újkőkorszaki, Krisztus előtti 4. évezredből származó képírásos agyagtáblákat találtak Hunyad megyében Tatárlakán, amelyek emlékeztetnek a korabeli mezopotámiai hasonló táblácskákra. A bronzkorban pásztorkodó törzsek telepedtek meg a térségben, kiszorítva a korábbi helyi lakosságot. Majd a vaskorban, pontosabban a Krisztus előtti 5. évszázad elejéről ismerjük név szerint az első itteni népet, amely Hérodotosz és más görög történetírók szerint a szkíták népcsoportjához tartozott és az agatürsz nevet viselte. Általuk ismerte meg a helybéli és a szomszédos népesség a szkíták fejlett fémművességét, fegyvereket. Főleg kardokat vasból és ékszereket aranyból meg ezüstből készítettek. Több mint egy század múlva az agatürszök eltűntek, és nyomukban megjelentek a kelták, kik az ókorban Európa nagy részét benépesítették. A kelták mellett, illetve nyomukban feltűntek a trákok nemzetségéhez tartozó dákok, kik az ókorban a Kárpát-medence keleti felében az első államot is létrehozták. A dákok megnevezésére a görög források a géta nevet említik, míg a római források a dák megnevezést használják. A Krisztus előtt első század első harmadában jött létre a jelentős kiterjedésű dák királyság, Burebista vezetésével. Ez a meglehetősen nagyméretű, különböző népek lakta királyság. Csak az alapító uralkodó életében állott fenn, halála után szétesett. Az államszervezésre és a helyi vezetőréteg kialakulására utal. Egyrészt a pénzhasználat elterjedése, másrészt a magaslatokon létrehozott erődített települések kiépítése. A Krisztus után első század vége felé az előzőnél valamivel kisebb területen létrejött a második dák állam, amelyet vezetőjéről Decsebál államának neveznek. Ekkorra a dák királyság végig a Duna vonalán szomszédságba került a terjeszkedő római birodalommal. A dák-római szomszédok közötti viszony hol békés volt, máskor meg ellenséges. Volt, amikor a befagyott Duna jegén a dákok törtek be a római tartományokba. Feleletül a rómaiak meg visszavágtak. A tehetséges és ambíciós római császár, Traianus úgy döntött, hogy a birodalom tekintélyének jót tesz, ha megleckézteti a dákokat. Ezért 101-ben jelentős római sereg élén benyomult Dácsiába, s kemény harcokban számos győzelmet aratott és elfoglalta a dák állam közel egyharmadát. A dákok békét kértek, amelyet csak igen súlyos feltételekkel kötöttek meg. Közben az ellenfelek készültek a mindent eldöntő végső háborúra. A rómaiak megépítették a Dunán az első állandó hidat, valamivel a vaskapu alatt. S a dákok is megpróbáltak néhány új várat építeni a szászvárosi havasokban, a rómaiak által elfoglalt erősségek helyett. 105-ben a rómaiak már több irányból támadtak, s várat vár után foglaltak el. Decsebál dák király, akárcsak számos más dák előkelő inkább az öngyilkosságot választotta, mintsem a rómaiak fogságába essen. A rómaiak leverték az utolsó dák ellenállókat is,
s az elfoglalt országban megszervezték a római közigazgatást, létrehozva Dácia római provinciát. A rómaiaknak már komoly gyakorlatuk volt az elfoglalt tartományok megszervezésében. Először a határokat biztosították, a Limes közelében több katonai tábort állítva fel, s kiépítettek egy a hadsereg közlekedésére alkalmas úthálózatot. A tartomány belsejében több várost is alapítottak, s a háborús veszteségek pótlására nagyszámú telepest hoztak szinte a birodalom minden jelentősebb tartományából, hogy azok kihasználják a tartomány főbb gazdasági kincsit, az aranyat és sót elsősorban. A rómaiak által alapított legjelentősebb városok, Szarmiszekhetusza, az egykori hasonló nevű dák fővárostól nem messze, csak nem hegyes területen, mint ahol az eredetileg volt. Napoka, a mai Kolozsvár helyén, Apulum, Gyulafehérvár és Potaissa, Torda. A meghódított tartományban a rómaiak kezdetben 2 légiót, és még számos kisebb segédcsapatot állomásoztattak, de ennek ellenére alig telt el évtized, hogy ne érte volna a római Dáciát barbárbetörés. Hol a határon túli szabaddákok, máskor meg különféle germán törzsek törtek be ide, sőt gyakran még a Dunától délre levő római tartományokba is. Dácia volt az egyetlen a Dunától északra fekvő római tartomány, mélyen beékelődve a barbár világba. A római uralom kiterjedt gyakorlatilag arra a területre, amelyet ma belső vagy történelmi Erdélynek nevezünk, csak a rómaiak a határokat nem a Kárpátok magashegy gerinceire helyezték, hanem inkább azokon belülre, esetleg egyes szakaszokon a folyók vonalát követve. A Kárpátokon kívül a határ az Olt vonala volt, egész a Dunáig. Mivel Dáciában a római uralom fenntartása s a határok védelme sokba került, főleg a 3. században egyre gyakoribb barbár betörések miatt, ezért 271 körül Aurelianus császár döntött a római közigazgatás és a római hadsereg kivonásáról Dáciából. A Dáciából kivont római csapatokkal megerősítik a Duna védelmi vonalát, és a lakosságnak az a része, amely római volt, kötődött a rómaiakhoz, a Dunától délre vonult vissza. Itt még hosszabb ideig fennállott egy másik, szintén Dácia nevű római provincia. A védtelenül hagyott Dáciába a rómaiak után különféle vándornépek nyomultak be. Elsősorban gótok, meg a dákok népéhez tartozó karpok, a Kárpátok neve rájuk emlékeztet. Az itteni római városok elnéptelenedtek, romba dőltek. A dáciai római uralom kapcsán a román történészeknek az a véleménye, hogy a római uralom idején a dákok romanizálódtak, elrómaiasodtak, és ők lennének a mai románok ősei. Egy másik dolog, amit a román történészek többsége fenntart, az a kontinuitás elmélete. Ez szerint csak a római hadsereg és hivatalnokok hagyták el Dáciát Aurelianus császár parancsára, az elrómaiasodott helyi lakosság többsége helyben maradt, túlélte a népvándorlás viharát. Szerintük egyébként is ezek a vándornépek csak rövid ideig és felületesen birtokolták az egykori római tartományt. A komolyabb támadások elől a latin nyelvű lakosság a hegyekbe, erdőségekbe húzódott vissza, majd a veszedelem elmúlásával visszatért lakhelyére is. Századokon átélte a maga életét. Ezzel szemben tekintélyes történészek állítják és régészeti leletekkel is bizonyítják, hogy a dákok többsége kipusztult, véres dák-római háborúk nyomán, s így a helyi lakosságot nem lehetett romanizálni. Ezért kellett a rómaiak telepesekkel feltöltsék Dácia elfoglalt részét. Másrészt kevéssé valószínű, hogy a halálos ellenségek, dákok és rómaiak kibékültek volna és hajlandóak lettek volna a keveredésre. Ezen kívül a római uralom 165 éves időszaka nem elég egy nép beolvasztására, azokon a területeken, ahol más új latin népek alakultak ki, mint például a franciák, spanyolok, stb. Ott a római uralom közel fél ezer esztendőt tartott. A római hadsereg és közigazgatás Dunától délre való visszavonásának első haszonélvezői a gótok voltak. A korábbi lakóhelyükről a Krisztus után 3. században a Kárpátoktól keletre s a Fekete-tengertől északra fekvő területeken állomásozó gótok egy jelentős része benyomult a Kárpát-medence belsejébe, birtokba véve a volt római Dáciát. Ezt írásos és régészeti források is jelzik. A gótoknak az ide betelepülő ágát nevezik vizigótoknak, ugyan ők birtokolták a Kárpátokon kívüli térséget is. A vizigótok egy évszázadig voltak jelen a térségben. Főleg a nagyobb erdélyi folyók völgyében telepedtek meg. Ez alatt a magasabb,
hegyvidéki területek lakatlanul maradtak, benövi őket az erdő. A vizigótokat nem véletlenül nevezik erdei gótoknak. Erdei embereknek. A korabeli és még valamivel későbbi írott források is a Duna balpartját, beleértve Erdélyt is, Gótországnak nevezik. A gótok északnyugati szomszédai a gepidák voltak. Ők birtokolták a Tiszántúl északi részét. A gótok ebben az időben már keresztények voltak, s ezzel magyarázható a régészeti ásatások során talált nagyszámú keresztény emlék. A gótok egy jó darabig eredményesen védték új hazájukat, de a 376-os hun betörés kimozdította őket itteni lakóhelyükről. A hunok előbb a keleti vagy osztrogótokat győzték le, kik a hun veszély elől a Dunától délre, római területen kerestek menedéket. A vizigótok azt remélték, hogy a Dnyeszter folyó olyan akadály, amely megvédi őket a hunoktól, de tévedtek, mert 376-ban hunok meglepetésszerűen átkeltek a folyón. S legyőzték a vizigótokat is. A vizigótok egy része a római birodalom balkáni területén kért menedéket, a többiek pedig Adhanarik királyuk vezetésével a Kárpátok hegylánca mögé, Erdély belsejébe vonult vissza. Néhány év múlva a vizigótok innen is kiszorultak. Az ő maradékaik is a Dunától délre, római területen kértek menedéket egy időre. Régészetileg a gótoknak ez az utolsó évtizede Erdély területén számos adattal szolgál. 380 után az addigi vizigót települések megszűntek, a temetőkben nem temetkeztek többé. S ami szintén a gyors menekülésre utal. Jó néhány elrejtett aranykincs és pénzgyűjtemény ebből az évtizedből, amelyet az Erdélyt és a Dunától északra fekvő területet elhagyó gótok rejtettek el. A gótokat előző hunok nem nyomultak be tömegesen Erdély belsejébe, mert annak erdős területen nem volt alkalmas a nagy számú állatot tartó hunok lakóhelyéül. Évtizedekig a Kárpátokon kívüli sík, folyóvizektől szabdalt területen éltek a hunok, innen vezettek hadjáratokat előbb délre, majd nyugatra. Erdély déli területein nyaranta a hun előkelők vadásztak, s a tartomány észak és északnyugati tájaira fokozatosan további germán elemek, főleg gepidák szivárogtak be. Ezért Erdély területének lakossága a 4. század végén és az 5. század elején meglehetősen gyér volt. Legföljebb a nagyobb folyók nyugati, alsó szakaszán, völgyeiben lehettek jelentősebb települések. 424-ben a hunok áthelyezik uralmuk súlypontját a Kárpát-medence belsejébe, bár még a későbbi Havasalföld területén is jelentős csoportjaik maradnak. A hun főkirály székhelye ekkor a Tisza mellett volt az Alföldön, a másodfejedelem ekkoriban még a Duna és a Kárpátok között időzött. Ennek a hun behatolásnak következménye az elrejtett szilágysomjói gepidakincsek. A gepidák volt az egyetlen germán nép, amely nem menekült el azonnal a hunok jöttére, sőt később a hunok támadó hadjárataiban igen fontos szerepet töltöttek be a gepidák. Ardarik gepida király tagja volt Attila hun király vezérkarának, s a gyalogos gepida harcosok tömegesen vettek részt a hunok hadjárataiban a rómaiak ellen. A hunok lovas nép lévén nem hadakoztak gyalogosan, viszont a városok ostromához inkább gyalogosokra volt szükségük. Attila hun király halála után a gepidák vezették az addigi germán szövetségesek lázadását a hun király utódai ellen, s Nedaonán legyőzték Attila fiait. Ugyancsak a gepidák lettek egy győzelem legfőbb haszonélvezői. Birtokba vették a hunok által addig uralt területeket, a Kárpát-medence nagyobb részét és a Duna menti római területeket. E területek közül leghosszabb ideig az egykori Dácsiát birtokolták. Itt a hajdani napok a római romjai körül alakult ki egy gepida fejedelmi központ, amelyet számos régészeti lelet, aranykincsben gazdag vezéri sír jelez, apahida, szamos falva, stb. A gepida uralom több mint egy évszázados idején Erdély jelentős részét benépesítik, s az erdőségek ismét visszaszorulnak az emberi lakóhelyek és megművelt területekkel szemben. 567-ig tartott a gepida uralom a Kárpát-medence keleti felében. Ekkor az avar-langobard szövetség legyőzi a gepidákat és birtokba veszi a területet Pannóniától Erdélyig. Erdélybe az avarok nyugati irányból, a Maros völgyén hatoltak be, legnagyobb sűrűségben a Maros középső folyása mentén és a Küküllők völgyében telepedtek meg. Az avarok megérkezése után egy jó évszázaddal újabb keleti, avar, hullám érkezett a Kárpát-medencébe. Ezekben az újabb csoportokban nem csak avarok voltak, hanem szintén török etnikumú onogur-bolgárok, és feltehetőleg a magyarok első hulláma is ez időben érkezett későbbi hazájába. A 7. század végétől az avarok egyre inkább áttértek az állattenyésztő életmódról a földművelő, helyhez kötött gazdálkodást folytató életformára. Az avarkorban,
Erdélyben megjelennek a szlávok is, akik inkább a tartomány peremvidékein, a déli és a keleti Kárpátok belső oldala menti völgyekben és medencékben, és északon a Szamos mindkét ága mentén telepedtek meg, sőt a Szamos völgyében Erdélyen kívül is. A 8. század végén s a következő század elején az avarok uralmát előbb a frank támadás gyengítette meg, amit belháború követett, és Erdélyben hanyatlásnak a haszonélvezői a bolgárok lettek, akik előbb 802-ben támadtak az avar birtokban levő területekre, majd 826-ig a bolgár állam kiterjesztette ellenőrzését a Maros vonaláig, Bánságra és dél meg Közép-Erdélyre. Erdélyben a bolgár uralom idején az avarok maradékai egyre inkább háttérbe szorultak, s csupán töredékeik érték meg a 9. század végén a magyar honfoglalást. Az avarkor végéről származhat a Nagyszent Miklósi kincslelet, amely az egyik avar fejedelmi családé lehetett, s amelynek összsúlya eléri a 10 kg-ot. A 7. század utolsó évtizedeiben érkező kései avar és bolgáronogúr betelepülőket László Gyula nemrég elhunyt régésztörténész a Kárpát-medencébe érkező első magyaroknak tartja. Szerinte ezek a magyarok, mint egyébként az avarok egy része is, megérte a 2 évszázad múlva bekövetkező magyar honfoglalást, helyzetismeretükkel segítve az újonnan érkezetteket. Nem kizárt, hogy az ekkori keleti hullámmal ne jöhettek volna magyarok a Kárpát-medencébe, ahol ekkortól jelenik meg a magyarok által is kedvelt griffesindás, jellegzetes díszítő motívum, s néhány rovásírásos felirat is, amilyent a honfoglaló magyarok is használtak. Ezek a tények a kettős honfoglalás elméletet támasztja alá.